Fontos előírások változnak az idén a gépjárművek műszaki vizsgája és a KRESZ vizsga terén is. A közutakon lévő okos kamerák ellenőrzik a forgalomban résztvevő autók adatait, így feleslegessé vált a hátsó rendszámok felmatricázása. Januártól az érvényes műszaki vizsgát és a besorolásos környezetvédelmi plakettet nem kell felragasztani a járművek rendszámára, mert azok a kamerák, amelyek a sebességet mérik, azt is tudják ellenőrizni, hogy milyen egy jármű környezeti besorolása, illetve van-e érvényes műszakia. Az autósoknak nincs teendője a rendszámokat érintő változásokkal kapcsolatban. Mindössze annyira kell figyelniük az autósoknak, hogy a soron következő műszaki vizsga alkalmával a közlekedési hatóság szakemberei eltávolítják a korábban felragasztott jelzéseket, majd adatbázisba gyűjtik az autó megfelelőségi tulajdonságait. Változás 2016. januárjától továbbá, hogy a Nemzeti Közlekedési Hatóság közzéteszi a megbízható szervizek listáját is. Az intézkedés a jármű tulajdonosok fogyasztói érdekeit támogatja, hiszen amikor a tulajdonos el akarja vinni a járművet javításra, jó, ha tudja, melyek azok a szervizek, amelyek alkalmasak arra, hogy biztonságosan megjavítsák a gépjárművet. Azok a szervizek, amelyek a nyilvántartásban szerepelnek, vagyis engedéllyel rendelkeznek, birtokában vannak azoknak a személyi és tárgyi feltételeknek, amelyek alkalmassá teszik arra, hogy ezt a javítást elvégezzék. Köszöntöm a stúdióban Sepej Tamást, a megyei kormányhivatal osztályvezetőjét. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Mi volt a célja ennek a módosítás halmaznak, hiszen az egész rendszer gyakorlatilag változik? Igen, ez az intézkedési csomag, ez egy bürokrácia csökkentésnek a része volt. Nagyon fontos állampolgárok számára érdekes információ lehet, ami már el is hangzott, hogy január 1-től a sikeres műszaki vizsgát követően a szakemberek már nem ragasztanak műszaki érvényesítő címkét, illetve környezetvédelmi plakettet a hátsó rendszámtáblájára. A járművek adatai bekerülnek egy adatbázisba, amelyhez az ellenőrző hatóságok teljes mértékben hozzáférnek. Az állampolgároknak nem kell aggódniuk emiatt a címke miatt, nem kell mindenkinek holnaptól már ezt eltávolítani a járművéről. A soron következő műszaki vizsgák során fogják majd a közlekedési szakemberek ezt a címke eltávolítást megtenni, illetve hogyha esetleg még évek múlva kerül sor a jármű soron következő műszaki vizsgájára, és tegyük fel rendszámcsere történt, vagy éppen egy autómosásnál ez a címke megsérült, akkor ennek a pótlásra a későbbiekben már nem lesz szükséges. Mi a teendő egy autó tulajdonosnak? Gondolom az sem mindegy, hogy éppen milyen járműve van. Így van, tehát mindenféleképpen, hogyha műszaki vizsgára szeretnék hozni a járművet, akkor fontos információként szeretnénk tájékoztatni őket, hogy január 1-i módosításokat követően a járművek bizonyos köre, például a személygépkocsik, kistergépkocsik és azok pótkocsijai már a közlekedési hatóságok műszaki vizsgáló bázisain nem vizsgázhatnak időszakos műszaki vizsga keretében, csak is az úgynevezett közreműködő partnereknél, tehát a külső vizsgáló állomásoknál. Ebből kb. 62-65 van pillanatnyilag megyénkben, aki még most működik. Mi az, ami feltétlenül a hatósághoz tartozik továbbra is? A jogszabály meghatározza azoknak a járműveknek a körét, ezeknél a járműveknél, tehát ezeknél a kis tehergépkocsik, személyautóknál, amelyek továbbra is csak a közlekedési hatóságoknál vizsgázhatnak. Ilyenek például a taxik, az átalakított járművek, a műszaki vizsgára berendelt járművek, vagy éppen az oktató járművek is. A közreműködő szervezetek körét azt honnan ismerhetik meg a tulajdonosok? A közreműködők nyilvántartása a jármű fenntartói nyilvántartásban elérhető. Tehát mielőtt egy jármű vizsgáztatással foglalkozó cég ezt a tevékenységét elkezdeni, jármű fenntartóként nyilvántartásba vesszük őket. A jármű fenntartói nyilvántartásnak a kezelése a Nemzeti Közlekedési Hatóságnak a feladata. A Nemzeti Közlekedési Hatóság közeljövőben ezt elérhetővé fogja tenni az állampolgárok számára, és ebben az esetben az állampolgárok, ha kíváncsiak arra, hogy a közelükben akár hol van járműfenntartó tevékenységet végző cég, vagy hol található műszaki vizsgabázis, akkor ezt elektronikus úton majd megkeresheti. Milyen feltételeknek kell megfelelniük ezeknek a közreműködő szervizeknek, ha be akarnak kerülni ebbe a körbe? Hát ez egy elég bonyolult feltételrendszer, ezt egyértelműen jogszabályok határozzák meg, tehát itt mindenféleképpen nagyon fontos személy és tárgyi feltételei vannak ennek, nagyon szigorú követelményeknek kell megfelelni ezt a tevékenységet végző szervezeteknek, cégeknek.
mind technikai szempontból, például a fékvizsgálathoz szükséges eszközök, járművek mozgatásához, megemeléséhez szükséges eszközök, a különböző jellemző környezetvédelmi állapot vizsgálatához szükséges eszközök, de ezen kívül rendelkezniük kell még megfelelően képzett szakemberekkel is, műszaki vizsgabiztosokkal, akik a járművek megfelelő minősítését el fogják tudni látni majd. Gondolom ez egyfajta garancia a megrendelő felé és a tulajdonosok felé, hogy ha oda viszik az autót, akkor az jó kezekben lesz, és nagy valószínűséggel le fog vizsgázni. Így van. Nem csak a műszaki vizsgáztatásnak a rendszere változik, a jogosítvány szerzése is kicsit egyszerűsödik, és módosul, illetve olcsóbbá is válik. A közeljövőben várható, hogy meg fog jelenni egy olyan kérdésbank, amelyben a számítógépes elméleti vizsgán a vizsgázók már mozgóképes jármű forgalmi helyzetekkel, szituációkkal találkozhatnak majd. Pillanatnyilag az előzetes hírekkel ellentétben ez még nem működik, ez a rendszer. Ennek a rendszernek a tesztelését a adatbankot kezelő Nemzeti Közlekedési Hatóság pillanatnyilag végzi, és amikor ez működik, és mindenki számára megfelelően működőképes lesz, akkor majd használatba is vehetik a számítógépes elméleti vizsgán résztvevők. Mi a célja ennek a módosításnak? Ennek ugye a célja az, hogy minél életszerűbbé váljanak azok a forgalmi helyzetek, amivel egy vizsgázónak meg kell birkózni a vizsgán, az minél jobban hasonlítson ahhoz a körülményekhez, ahol majd a későbbiekben a sikeres vizsgát követően majd találkozni fog, és akár a másodperc vagy másodpercet töltés alatt kell döntenie egy-egy feladat megoldásában. Ennek alapján, ha valaki jogosítványt szeretne szerezni, akkor milyen szempontok szerint válasszon autós iskolát? Hát autós iskolátnak az adatbázisa szintén a Nemzeti Közlekedési Hatóság honlapján elérhető, és ennek megfelelően mindenki ki tudja választani a számára legmegfelelőbb autós iskolát. Autós iskoláknak mindegyiknek honlapja van. A honlapon nagyon fontos és hasznos információkat mindenki megtalál, minden érdeklődő megtalál, és az igényeinek megfelelő autós iskolát ezek alapján ki tudják választani. Olcsóbb is lesz a jogosítvány megszerzése? Igen, olcsóbb lesz. Első jogosítvány megszerzése az ingyenessé válik. Ez azt jelenti, hogy a sikeres vizsgát követően az okmányirodában ismereteink szerint nem kell már fizetni a jogosítvány átvételéért, illetve a jogosítvány első jogosítvány igényléséért. Ezeket a jogosítványokat a járáshivatalok, kormányablakok okmányirodáiban lehet intézni. Sepej Tamás, köszönjük, hogy befáradt a stúdióba, azzal együtt, hogy természetesen azonnal beszámolunk róla, hogyha élessé válnak ezek az adatbázisok, amikről beszéltünk. Köszönjük szépen a meghívást!